Szeretettel köszöntelek benneteket rendhagyó osztályfőnöki óránkon. Kocsi Tamás vagyok, egy szakközépiskolának vagyok az igazgatója, illetve civilben tűzjáték pürotechnikával is foglalkozom. Mivel nemrégiben változtak a jogszabályok, ezért újabban lehetősége van a 14-18 éves korosztálynak is, hogy bizonyos pirotechnikai termékeket megvásároljon, azonban egyáltalán nem mindegy, hogy föl vagyunk-e készülve a termékek biztonságos üzemeltetésére. Ennek az osztályfőnöki órának az a célja, hogy felhívja a figyelmet egyrészt a jogszabályi háttérre, másrészt pedig, hogy a termékek megismertetésével, a biztonságos üzemeltetés bemutatásával elejét vegyük annak, hogy a ártatlannak induló szórakozás az évszázad rémtörténetévé változzon. A tűzjáték pirotechnikai termékek felhasználásának szabályait a 173/2011-es kormányrendelet tartalmazza, ebből számunkra az a fontos, hogy ki, mikor, mit vásárolhat meg, illetve használhat föl. A 14 éves korosztály számára az F1-es termékek az elérhetőek, az F szó az a Firework rövidítéséből származik, amely tűzijátékot jelent. Az F1-es termékek jellemzően apró, földön működő kis eszközök, mint például ez a kis durranó borsó. Ezek jellemzően hanghatás kiváltására alkalmas termékek, mint például ez. Még F1-es kategória, amit mindenki ismer, ez a tortagyártyának nevezett szökőkút. – 16 éves kortól a bonyolultabb termékek is hozzáférhetőek, ilyen például kezemben látható római gyertya, illetőleg a bombetta telepekből a kisebb fajtájúak. – 18 éves kortól pedig gyakorlatilag azok a termékek válnak elérhetővé az előző két kategórián felül, amikkel igazán nagy durranást lehet előidézni. Jellemzően kicsi bombák, nagyobb bombettatelepek, vagy csak a vicc kedvéért mutatom, hogy ilyen nagyságú tűzijáték csillagbomba is létezik. Ez természetesen csak pirotechnikusok számára és engedélybirtokában érhető el. A F3-as kategóriának az a jellemzője, hogy csak szilveszterkor, tehát december 28 és 31 között vásárolhatók meg. Fontos tudni, hogy kilogramm alatt a hatóanyag tartalmat értjük, tehát ebben nem számít bele sem a terméknek a burkolata, sem a csomagolása, csak az, ami effektanyag, tehát elműködik maradéktalanul elég. Egy lakóegységben 1 kg-ot lehet összesen tárolni, tehát nem lehet felhalmozni a termékeket azon az őrben hagyott egy 4 tagú családokig. Petárdázással kapcsolatban itt szeretnénk felhívni a figyelmet, hogy Európa legtöbb államában, így Magyarországon sem lehet petárdát közforgalomba hozni. Egy gyakorló pirotechnikusként mi sem javasoljuk ennek a terméknek a használatát. Következő fontos kérdés, hogy hol lehet felhasználni a pirotechnikai termékeket. Hát attól függ mikor. Szilveszterkor bárhol, a józanész határain belül. Az év többi szakaszában a tiltó szabályok miatt elvileg csak magánterületen vagy külterületen, de figyelni kell arra, hogy közforgalmú út ne essen bele.
Hogy kell meggyújtani ezeket a termékeket? Jellemzően a szabadforgalmú pörtechnikai eszközök ilyen zöld szálas gyújtóval vannak felszerelve. Ennek nagyon jól kiszámítható az égése is, mert kb. 1 cm per másodperc sebességgel ég. Azonban figyelni kell arra, hogy minden fekete lőportartalmú termék, azért ez is egy kis szikrát fújhat ki magából, 5-6 centire is kirepülhetnek belőle a szikrák, tehát úgy kíséreljük meg a meggyújtását, hogy az arcunktól, a szemünktől távol legyen, illetőleg a kezünket se pont alá tartsuk, nehogy véletlenül mi magunk is megégjünk. Téli időben a termékeket hogyan gyújtsuk meg, ugye tudjuk, hogy vagy fúj a szél, vagy esett a hó, esetleg havas eső, tehát mindenféleképpen körülményesebb a termékek elindítása, ezért azt javasoljuk, hogy készüljünk föl a gyújtás módjára is, hogy nehogy csak ott a szélesben derüljön ki, hogy nem tudjuk meggyújtani sem magát a termékünket. Ezért mi azt javasoljuk, hogy ott, ahol vásárolják a termékeket, ott tudtok vásárolni olyan speciális gyufát, nevezett vihargyufát, ami látható, hogy különbözik is a megszokott gyufától, annyiban, hogy ez nedvességgel nem teljesen védett, lakkozott a felülete, illetőleg az elegye is különleges, egy bengáli elegyet tartalmaz, meggyújtás után 6 másodpercig ég, és semmilyen körülmények között nem lehet eloltani. Ha hagyományos gyufában bízunk, akkor azért szerintem egy hosszabb szájú, kandalló gyújtó gyufát érdemes elvinni. Ez azért megbízhatóbb gyújtást biztosít. Illetőleg fontos az, hogy ne a kezünket égessük meg, hanem törekedjünk arra, hogy a terméket tudjuk elindítani. Esetleg tudom ajánlani még ezt a stabilabb gázgyújtót. Nem lehet alkoholos befolyásoltság alatt a tevékenységet végezni, mert veszélyes üzemnek számít, így ha baj történik, akkor ugyanúgy felelősséggel vannak, mint ittas vezetés esetén. A tűzjáték kilövésének a helyszínét biztonsági szempontból hogyan választjuk meg? Hát a legfontosabb a működtetőnek és a nézőknek a biztonsága. Tehát lehetőség szerint a nézők legalább terméktől függően egy 10-20 méter távolságra helyezkedjenek el. 2 szempontot kell figyelembe venni. Egyrészt azt, hogy a közelben ne legyen gyullékony anyag. Jellemzően a szilveszteri környezetben, mondjuk egy lakótelep közepén parkolóautók között nem célszerű ezt a tevékenységet folytatni. A másik pedig, hogy azt is nézni kell, hogy a kilövés irányába ne lógjon bele semmi. Belóghat például egy villanyvezeték, egy faág lehet útba. Ezek megfoghatják a terméket, ami jobb esetben azt jelenti, hogy csak eltérítik az útjával, rosszabb esetben viszont alacsonyabban fognak bontani. Ezáltal balesetet okozhatnak, illetve magát a tárgyat is kigyújthatják. Nézőközönségbe azok az emberek is beletartoznak, akik amúgy nem azért jöttek oda, csak éppen járókelők, ezért azért biztonságukra is figyelemmel kell lenni. Ne legyenek például erősen ittas személyek, akik megnyomulhatnak, és szintén a nézőközönség tagjaivá válnak akaratlanul az állatok is, ezért rájuk is figyelni kell. Mindannyian tudjátok, hogy se a macskák, se a kutyák nem viselik jól az erőteljes hanghatásokat. Szintén előforduló kérdés, hogy lehet-e otthon pirotechnikai termékeket előállítani, gyártani vagy barkácsolni. Nem lehet. Ez engedélyhez, illetőleg szakismerethez kötött engedély birtokába végezhető tevékenység. Ez azt is jelenti, hogy aki ilyenre vetemedik, az bűncselekményt követel, mely 2-8 év szabadságvesztéssel is büntethető, súlyosabb esetben robbanóanyaggal való visszaélés miatt.
Ami mindennapi helyzetben előfordulhat, vagy legalábbis én láttam már ilyet, amikor egy születésnapi zsúron a tortáról az égő tortagyertya lehullott és a szőnyegen landolt. Ilyenkor nagyon figyeljünk oda, hogy a pirotechnikai termékeket magukat nem lehet eloltani. Nem kell más csinálni, csak higgadtan a nem égő végénél meg kell fogni, föl kell emelni. Akinek van annyi lélekjelenléte, az a tortára is nyugodtan visszatűzheti, ha nem, akkor el kell onnan távolítani, illetve hogyha meggyulladt a szőnyeg, akkor el kell a tüzet oltani. Égő torta szökőkútra ne tapossunk rá semmiféleképpen, mivel ebben az esetben ez annyira lefolythatja a terméket, ami robbanáshoz vezet. Mik az ismertető jelei annak, hogy te egy hivatalos üzletben vásároltál, ezt ezért fontos lehet átbeszélni, ahol nem kell bujkálni, sunnyogni, suttogni, az egy jó ismertetőjel lehet, ahol számlát kapsz a vásárlásokról, ahol minden termékhez hozzá van csatolva egy magyar nyelvű használati utasítás, illetőleg ahol van üzlethelyiség, ez lehet bármi, hiszen ilyenkor szezonálisan is vannak, jellemzően például ezek a konténerek, amik a bevásárlóközpontok parkolóiba kerülnek majd felállításra, ez is egy hivatalos forgalmazó hely, illetőleg meg lehet nézni, a legtöbb ilyen üzletnek már weboldalas támogatása van. Nagyon fontos, hogy indítás közben és később se, tehát amikor elműködtetés után ellenőrizzük ezeket a termékeket, soha ne hajoljunk a termék fölé, főleg olyan termékeknél kerülendő ez, ahol egyértelműen csőbe kötegelve helyezkednek el a termékek, hiszen mondjuk egy bombetta telepnél nem tudhatjuk, hogy ha mondjuk egy 25 lövéses telepről beszélünk, mind a 25 effekt kimente. Súlyos sérülést okozhat, nem csak az ütésen túl, hanem maga az effekt is elműködhet ilyenkor, ami egyértelmű, hogy a szemünk világát is veszélybe sodorhatja. Ennél a terméknél, tehát ennél a doboz alakú úgynevezett bombetta telepnél kell erre nagyon figyelni, illetőleg a másik, a valamivel nagyobb átmérőjű csőbe behelyezendő kis bombácskák esetén is oda kell erre figyelni, hogy soha semmilyen körülmények között ne hajoljunk a cső fölé. Amennyiben ollóval próbáljuk meg megrövidíteni a gyújtószálat, előfordulhat, hogy a fémek egymáshoz súrlódása miatt magától is begyullad, ezért lehetőség szerint ilyennel ne kísérletezzünk. A mechanikailag megsérült termékek esetében szinte biztos, hogy valahol a gyújtási lánc sérülni fog. Ez különböző következményekkel járhat, például a késleltetés nem lesz annyi, mint amennyinek lennie kell, vagy rosszabb esetben láncrobbanás, láncgyújtás következhet be. Egy ilyen telep esetében például, ha egyszerre működik el minden 25 cső, hát az azért nem biztos, hogy már kibírja a telep, szétrobban, és az effektek egy része földmagasságban fog bontani. A megázott termékeknél arra kell odafigyelni, hát ugye ezek papírburkolatúak többségében, ezért eleve a termékek mechanikai szilárdsága biztos, hogy sérülni fog. Tehát a papír burkolatnak a legtöbb esetben az a szerepe, hogy összetartsa mechanikailag például egy csövet, hogy kibírjon egy lövésnyi időpillanatot. Ha nem lesz kellően szilárd ez a burkolat, akkor azt jelenti, hogy nem fog megfelelően kitartani, tehát szétszakad, és már a gyújtás pillanatában szétrobban. Nem érdemes tehát a kiszámítással kísérleteznünk, hanem sokkal inkább, ha már megázott, akkor ázaniság, tehát egy ödölvízbe beáztatni, és a jól szétázott állapotába berakni egy nylonzacskóba, és úgy visszamenni a forgalmazóhoz. Azt fogjuk elsőként megmutatni, hogy hogyan kell rakétát biztonságosan elindítani. A pálcás rakétáknál a legfontosabb, hogy találjunk egy olyan csövet, amiben a rakétának a pálcája könnyen
beleilleszthető és gond nélkül mozog benne. Ezt követően, ha találtunk ilyet, akkor már is itt a helyszíni adottságoknak a legmegfelelőbb, hogyha ezt a csövert beszúrjuk a földbe. Nem kell túl mélyen, annyi elég, hogy biztonságosan megtartsa. Érdemes ellenőrizni, hogy mi van fölöttünk, lehet látni, hogy a csillagos ég volt, így itt nem veszélyezteti sem a járókelőket, sem a forgalmat, akár merre is repüljön el. Mi az, ami megtörténhet? Például, ha menet közben leválik a rakétáról a pálcika, akkor, mivel megváltozik a súlypontja, ezért el fog billenni és kiszámíthatatlanná válik a röppályája, ezért nem szeretjük a rakétákat zsúfolt területen, például lakótelepen működtetni. De ez egy ideális helyszín, nem fog megtörténni. A csövet előkészítettük, szépen beleillesztjük, lehet látni, hogy könnyen jár benne. Ez a lényege, hiszen a pálca is ki fog repülni a rakétával együtt. Amint ezzel végeztünk, akkor el lehet távolítani a kupakot, ami a zöld szárat, a gyújtószárat védi. És már is előveszünk egy pyrogyufát, egy úgynevezett ihergyufát, amiről az előbb szó volt. Mutatom. Megmutatnánk egy olyan kísérletet, amikor a rakétát helytelenül indítjuk el, tehát nem az említett csöves megoldással, hanem egyszerűen a földbe leszúrva. A rakétát most beleszúr a földbe. Jó mélyen beleszúrtam. Remekül lehetett látni, hogy a rakéta nem volt képes kiszabadítani magát a föld fogságából, és ezért a késleltető végigégése után beindult a hajtótöltetmány, miután az is kifújt, az begyújtotta az effektet, ami így a föld magasságában robbant szét. Lehetett látni, hogy egy olyan kb. 2,5-3 méteres sugarú körön belül, aki bent tartózkodik, az csúnyán megéghetett volna. A rakétáknak, főleg a pálcásoknak a jellemző tulajdonsága, hogy a széllel szembe fordulnak, meg gondoljunk csak bele, hogy a szél belekap és meglöki ezt a kis pálcát, azonnal kibillenti az egyensúlyából, és a hajtó töltet pedig a széllel szembe hajtja. Ezeknél a kis méhecskéknek vagy pillangóknak becélzett pirotechnikai alkalmatosságoknál arra kell nagyon figyelni, hogy egyenletes talajfelszíntől kerüljenek indításra, ezért mi a magunkkal hozott 3 darab téglából alakítottunk ki erre megfelelő indítási platformot meg. Figyeljünk arra, hogyha egy helyszínről indítunk, mielőtt oda helyeznénk a következő terméket, győződjünk meg arra, hogy nem maradt el ott izzó maradvány, ami egy nem kívánatos azonnali indítást eredményezhetne. Itt van egy igazi lódarázs, mely az előzőnél egy picivel nagyobb, hasonló hatást várunk tőle. Lehet látni, hogy 6 cm-re is elfújja a zöld szál az izzó szikákat. Igazi kis utót kapunk a végén, és pörögve hullik lefelé. Kezemben látható úgynevezett római gyertya.
egy olyan termék, amelyben késleltetőkkel több effekt van egymásra pakolva egy darab csőbe, tehát ezt ki kell bontani, és úgy nyilván akkor ki is bontjuk. Itt is egyértelmű, hogy melyik vége kell, hogy fölfelnézzen. Ahogy mondtam, mindegyiknél ugye megjelölik egy színnel, meg hát a gyújtó szálnak is itt kell benne lennie. Ha kibontjuk, akkor már elő is bukkan. Római gyártánál ez a fontos, hogy ezt a terméket lehetőség szerint ne kézből működtessük el. Álljunk ellen a kísértésnek, már a civil római gyártyákat úgy építik meg, hogy kb. A felük üres, de ettől függetlenül több effekt van egymásra rakva benne, hogyha rendellenesen működik, akkor ezt szétrobbanhat a kezünkbe. A helyes működtetés az, hogyha egy vékony dróttal kikötözzük úgy, hogy biztonságosan megálljon. Figyelni kell arra, főleg a kisebb példányoknál, hogy nehogy túlfeszítsük, mert ha ez bekövetkezik, akkor nem tudnak távozni az égő effektek, és akkor ismét csak szétrobban a római gyártyánk. Ennél a római gyártyánál a készítők nem ajándékoztak meg minket egy túlzott hosszúságú késleltetővel, hogy ezt jobban ki is bontom, hogy hozzáférjünk, de ide már egy gázgyújtót hozok, pontosan azért, hogy ne kelljen fölé hajolni és ne kelljen barkácsolni. Nyugodtan nyágyjuk körbe a terméket, és a legmegfelelőbb szöget találjuk meg mind a kilövéshez, mind az indításhoz. A következő termékünk egy bombetta telep, amely leginkább egy ismereti dobozhoz hasonlít. Lehet látni, a kamera mindjárt megmutatja, hogy ha be van szakadva a fólia tetején, attól a termék még nem hibás. Ez a fólia eredendően azért van, hogy a nedvesség ellen védje, tehát hogy felülről ne hulljon bele eső, de maguknál a csöveknél lehet látni, hogy hibátlan a termék, hiszen ott van a folytás a tetején. A következő kell csinálni a bombetta teleppel. Mindenféleképpen, főleg ha ilyen egyenetlen telepen vagyunk, mint ez, rögzíteni kell, a felborulásánál védeni kell a terméket. Kellően stabilnak néz ki. Mivel jellemzően télen fagyott a talaj, ezért nem minden esetben lehet beütögetni pálcát a talajba. Nyilván az a legbiztosabb, hogyha valami nagyon szilárd ponthoz rögzítjük hozzá, mely esetben a téglán kalapácsként is használható. Teljesen átlagos felszereléssel indultunk útnak, semmi speciális nincsen. Magát a telepet úgy gyűjtjük meg, hogy eltávolítjuk először is a gyújtószálat takaró védőburkolatot, amit szerencsés esetben egy mozdulattal el lehet távolítani, kevésbé szerencsés esetben pedig egy kicsit barkácsolni kell, de már ki is szabadítottuk. Lehet látni, ez egy kellő hosszúságú zöld gyújtószál. Vigyázzunk arra, hogy ne nagyon húzgáljuk meg, mert ha kijön belőle, akkor már problémánk lehet, és említettük, hogy a házilagos barkácsolást azt nem javasoljuk senkinek. Megint csak kihangsúlyozom, hogy nem szabad indítás közben a termék fölé hajolni. Ha bármi baj történik, és a szál esetleg gyorsabban ég a kereténél, akkor kellemetlen meglepetésbe lehet részünk. Adott esetben ez a szemünk világába kerülhet. Meg így gyújtottuk, eltávolodunk biztonságos távolságra, és figyeljük, hogy mi fog történni. És már működik is a terület. Előfordulhat még, főleg az ilyen kiskaliberű bombetta telepek esetében, hogy maga a termék burkolata is meggyullad. Mi a teendő ilyenkor? A legegyszerűbb az, hogyha megvárjuk a termék elműködését, tehát amikor láthatóan már nem bocsát ki semmilyen effektet magából, és egy ásványvizes palackból vagy egy vödörből lelocsoljuk vízzel, el fog aludni, az már több problémát nem fog okozni. De figyeljünk arra, hogy semmiféleképpen ne közelítsük meg működés közben ezeket a termékeket. Előfordulhat az egy ilyen termék esetében, ami több lövéses, hogy még félúton megáll.
Ebben az esetben a helyes teendő az, hogyha kivárunk akár 5 percet is, addig lehet mással foglalkozni, el lehet indítani egy másik terméket, nyilvánvalóan úgy, hogy félszemmel közben oda is figyelünk, hogy mi van a másik termékünkkel, de a biztonsági időt érdemes egy célszerű kivárni, ugyanis mindig lehet a termékek alján egy izzó gyújtószár darab, ami mi nem láthatunk, hiszen a termék belsejében van, de ettől függetlenül az még egy másik effektet lazán begyújthat. Amennyiben úgy látjuk, hogy a termék rendeltetésszerű használatra nem alkalmas állapotban van, nagyon fontos, hogy ne kísérletezzünk se a begyújtásával, se az otthoni megjavításával, hiszen nem értünk hozzá, nem tudjuk, hogy mi van benne. Egy megoldás van, vissza kell juttatni a terméket a forgalmazóhoz.